És akarok még sok más színű tintát. Bronzot, ezüstöt, zöldet, aranyat, és kellene még sok 100 és 1000. És kellene még aztán millió. Tréfás lila, borszínű, némaszürke, szemérmetes, szerelmes, rigító, és kellene még szomorú viola, és téglabarna és kék is, de halvány. Akár a színes kapuablak árnya, augusztusi délkor a kapu alján. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves viszkaliak és kedves vendégeink! Egy olyan kiállítás megnyitóján jöttünk most itt össze, amely településünknek talán a legfontosabb képzőművészeti eseménye. Horkai György, Gyuri bácsi, tanár úr, Polaszniszka díszpolgára, de leginkább Polaszniszka festője életmű kiállítását tekinthetjük meg mátor itt a művelődési házban. Vannak nagyon szerencsés települések, amelyek elmondhatják magukról, hogy saját festőjük van. Itt természetesen nem a nagyvárosokra gondolok, ahol a nagyszámok törvénye alapján több képzőművész él és alkot, hanem a kisebb településekre, amelyeknek az élete szervesen összefonódik az ott élő festőművész életével, és a művész sorsa a felnövekvő generációkéval, hiszen ezek az alkotók általában a helyi iskola rajztanárai is. Ilyen művészei például Sárospataknak Berta Zoltán, Molnár Irén, Tokajnak Tenkács Tibor, Polaszniszkának pedig Horkai György. Gyuri bácsi 1934. január 7-én született Sárospatakon, értelmiségi család legidősebb gyermekeként. Az általános iskolától Sván a középiskolát Sárospatakon végezte, majd 1958-ban került az EGRI tanárképző főiskolára, ahol rajz-földrajz szakos tanári képesítést szerzett, ezután pedig munkás éveit mindvégig az Polaszniszkai Általános Iskola rajz-földrajz szakos tanáraként élte. Mindeközben alkotott, egységbe vonva művészi hivatását és pedagógiai tevékenységét. 1976-ban több művésztanár társával megalapították az MPN rajztanárok alkotókörét, és ezzel a csoporttal több közös és egyéni kiállításon is részt vett munkáival. Festőművészi munkáján túl Polaszniszkán a Magyar Honvédelmi Szövetség helyi titkára volt. Lőteret hoztak létre társadalmi munkával, diákjai többször nyertek lövészversenyeket járási szinten. Alkotásainak legmeghatározóbb tematikája a zemkéri táj volt. A tájábrázoláshoz való vonzalma számára nem csupán festői téma, de a külső és belső harmónia megteremtésére egyaránt irányuló törekvés is volt, mellyel egyben megkísérelte definiálni az ember világegészben elfoglalt helyét, rákérdezni a pillanatnyi lét céljára és értelmére, s válaszként az idill boldogságának illúzióját kínálta fel. Ezt a boldogságot nem a technikai matériában, nem is valaminő elvont eszmények vonzásában találta meg, sokkal inkább a kizárólag csak pozitív értékminőségekkel bíró természeti organizmusban. Abban a boldog ősállapotban, amelyben nem vált még szét ember és természet, s a harmónia az emberi lét alapját jelentette. Tájképeinek olykor szinte izzó színei ezt a területre tekintő világképet sugározzák. Szinte zenei hangulatú képekben örökítette meg a táj évszakonkénti változását, Liszka utcáinak auráját, és mindezt azzal a festői módszerrel és látásmóddal, mely talán az impresszionizmushoz áll legközelebb, de amelyen átsugárzik az egyéniség közvetlensége, lírai attitűdje. Ez még a csendélet konvencionális műfajára is igaz, melyben a hétköznapi látványt, legyen az rózsa, vadvirágcsokor, vagy csupán egy egyszerű napraforgó, a színek tiszta ragyogásával lényegíti át az empirikus világon túlmutató magasabb minőségű. Nincs nála unalmas téma. Egyet-egyet több variációban is feldolgozott egyenrangú változataiként ugyanannak a művészeti lehetőségnek. Horkai György életműve éppen mikrokozmikus volt, amiatt tart összefüggéseket egyetemesebb dimenziókkal. Sok irányú alkotással és tanítással teljes értékűvé dúsított hosszú alkotó élete során volt része számos elismerésben, díjakban, kiállítások sokasságában, közéleti és szakmai munkában épp úgy, mint díszpolgári joglevélben szűkebb hazája elismerő gesztusaként. Élete során nem tűzött maga elé nagyra vágyó célokat, amit viszont meg szeretett volna valósítani, az kitartó, olykor áldozatos, de mindig örömmel és szerényen végzett munkával tette. Szerény egyéniségű és mások emberségét is maximálisan becsülő művész volt. Egy nagy humanista művész nemzedék
egyik utolsó tagja. Gyuri bácsinak a képzőművészeti tevékenységén túl volt még egy szintén egész életét meghatározó hobbija. Úgy is mondhatnánk, hogy ő volt Liszka krónikása, hiszen a fotózás kapcsán rengeteg, akár iskolai, akár falusi eseményt megörökített, gazdagítva ezzel a település vizuális emlékkönyvét. Rólam is az első csecsemőfotóktól kezdve általános iskolás korom végéig születésnapi és egyéb családi ünnepségek fotóit készítette, és többek között az ő hatására is kezdtem el én is a fotózással foglalkozni, ami teljes bizonyossággal kihatott arra, hogy én most mivel is foglalkozom. Egy sokrétű és gazdag pálya előtt tisztelünk most ezzel a kiállítással, tudva azt, hogy Horkai György tanár úr életműve mindannyiunkban mélyre nyomatot hagyott. Van, akiben csak képei által, van, akiben tanárként is, de mindannyian mélységes tisztelettel gondolunk rá. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm ennek a rendezvénynek a két főszervezőjét, kezdeményezőjét, leányát, Töltéséné Horkai Mariannát és unokáját, Töltési Zoltánt. Szeretném megköszönni polgármester úrnak és Erikának, mert ezt több mint egy éve álmodta meg a fiam, és hát szervezte meg úgy, hogy nekem ezzel nem is volt semmi dolgom tulajdonképpen, csak már az összekészítés, meg a hátpaszpartuzás, de hát az ugye én már megtanultam apukámtól, úgyhogy ezek nekem nagyon gyorsan és jól mennek. És hát szeretném megköszönni a kisfiamnak, nagyon büszke vagyok rá, és Mariann is hozzátette a magáit, na mindjárt sírok, és legfőképpen is, nem utolsó sorban önöknek, akik eljöttek, és emelik a fényét ennek a megnyitónak. És itt vannak a rokonaim is, őket is szeretettel köszöntöm, unokatestvéreim is, apukám egyetlen élő testvére, a négyből Olma néni, aki óvónő volt, és hát Rajóhelyben lakik. Köszönöm szépen, és a osztálytársaimat is külön üdvözlöm. Én is szeretnék üdvözölni mindenkit. Köszönjük szépen, hogy a rossz idő nem vette a kedvüket és eljöttek erre az eseményre. Megmondom őszintén, hogy ezt tavaly ősszel nézegettem a Wikipédián, és azóta is még elküldtem, mert nagyjából összeírtam, hogy nagypapa miket is csinált. És abból fejlődött ki ez a gondolat igazából, meg hogy idén ugye 90 éves, úgyhogy felvettem a kapcsolatot Erikával, aki nagyon kedvesen és segítőkészen állt az egész dologhoz, úgyhogy én is szeretném megköszönni neki is, meg kedves férjének, Kerekes Attilának is, hogy létrejöhetett ez az egész, és bízom benne, hogy vannak itt olyan művek is, ami ugye nálunk otthon van a négy fal között. Ezeket most elhoztuk, és bízom benne, hogy mindenkinek azok is nagyon elnyerik a tetszését, illetve néhány olyan fotót, amit még lehet, hogy senki nem is látott, mert azok úgy kerültek elő a nagypapa hagyatékáról, úgymond. Amikor már nagypapa benn volt a otthonban, az utolsó napjaiban is még rajzolt. Azokat rajzolta meg, amiket az ablakból látott. És ezeket is most találtuk meg igazából, amikor a fotókat is egyszer majd lehet, hogy 10 év múlva a 100. születésnapja alkalmából azokat is elhozzuk, úgyhogy élete végéig a művészet iránti szeretet elkísérte, és igazából ez nagyon megható számunkra is. Meg remélem, hogy mások is majd
tetszeni fognak azok a képek is, hogy egyszer összejön ez. Úgyhogy köszönöm szépen Istvánnak, hogy tényleg ilyen nagyon szép nyitóbeszédet mondott a nagypapáról, és bízom benne, hogy amíg ki lesznek a képek, mindenki meg fiatalabbak és idősebbek egyaránt meg tudják nézni, tudnak benne gyönyörködni, és szeretném kérni a most összegyűlt közönséget, hogy fogyasszanak, legyenek a vendégeink és élvezzék a kiállítás minden egyes pillanatát itt Olaszviszkán. Köszönöm szépen!